Sziasztok, Killer vagyok, itt vagyok a Mafia 2 végigjátszás második részével. Az előző részben többen jeleztétek, hogy nem hallatszik a saját hangom a játék hangjától, ezért ezt most leveszem a nullára. Pedig láthattátok, 10%-on volt ez a minimum, de ezt most levettem nullára, úgyhogy így még lehet, hogy lehet majd hallani is engem. Na, szóval, akkor itt van a második fejezet, amiben tulajdonképpen egy ilyen tutoriált kapunk, hogy hogyan kell autót vezetni, hogyan kell lőni, stb. De majd meglátjátok. Ugye 2 évvel később, írja 45-ben vagyunk éppen most, hazaértünk vonattal, de ezt is átugrom, annyi a lényeg, hogy eljönnek értünk autóval és eljutunk idáig, de hát most ezt szerintem ki tudjátok találni magatoktól is, hogy igen, itt mutatja, hogy az egérrel tudunk így körbenézni, mint mondjuk a GTA-ban. Csak még nem én vezetek, az a baj. Shift-tel lehet így hátra nézni, szerintem úcsmán jól néz ki így, hogyha így hátra nézel, de semmi probléma, soha nem használom, na mindegy. A középső egérgombbal, az a görgővel lehet kamerát változtatni. Jó, valaki kicsúszott, úgy látom. Igen. Azért ennyire nem részletes a játék, ez csak egy ilyen, hogy ilyenek nincsenek benne igaziból, hogy ki vannak csúszva emberek és ott a rendőr. Ez csak egy ilyen különleges, hogy lássuk mennyire szépen ki van dolgozva. Hókotró is van. Jézusom, mi történik? Ilyenkor mi van? Úristen. Most olyan, mintha menne le az életem. Na mindegy. Ez mi? Mi ez? Ilyet még nem láttam. Na mindegy. Akkor ilyen szép pirosba fogjuk végignézni a várost. Nem baj. Semmi probléma. Na, biztos valami jó kis bug. Mi? Jó. Igen, úgy látom, jól berúgunk. De most ezt is el lehet képzelni, most átugrom. És még mindig ilyen a kép. Ez valami bug. Hát ilyet sem láttam még. Na mindegy. Most az anyánkhoz hazajövünk. Igen, lement az életem, de mitől? Na mindjárt visszatöltöm itt, hogyha beérek a házba. Oda kell menni. A piros pont jelzi a minitérképen. Menj anyádhoz. Hát jó. Jó, kamionokkal el van torraszolva az út, véletlenül se tudj másfelé menni, úgyhogy szépen villog az ajtó, hova kell menni, de ez marhára idegesít, hogy le van menve az életem, és egyre jobban megy le. Húha, ebből bajok lesznek még. Jó, ezt is el tudjuk képzelni, hogy az anya a háborúból hazatér gyerekét üdvözöli. Húha, na ez gáz. Hol is van ebbe a hűtő? Be a házba. Mindegy. Mit akarsz, muter? Mert hogyha ételt eszünk, akkor visszatöltődik az élet. De nem tudom, hol van étel. Itt bent. Ja, az egy szoba. Hát akkor lefekszek aludni, aztán hát ha múlik ez a bug, mert mint láthatjátok, jobb alsó sarokban a minimap körül lenne az élet, mint a GTA 4-ben, de nullán van. És nem tudom, hogy miért. A következő nap. És még mindig ilyen. Mindegy, ezzel most valamit fogok kezdeni. Húha, fel kell öltözni. Hát csak nem megyünk már ki. Igen, ezek DLC ruhák, de most a eredetit fogom fölvenni, hogy lássátok milyen. Ez a merge, amit eredetileg föl kéne venni. Itt pedig nem olyan a kép. Ez elképesztő. Na mindegy. Nincs itt valami kaja, amit meg tudnék enni? Mert mindegy, akkor igen, az a fürdőszoba. Hát akkor így megyünk, csak akkor vigyázni kell magunkra, gondolom, hogy lehet,
lehetőség szerint ne halljunk meg, mert most remélem nem üt el semmi. Jaj, most itt kell verekedni. Ez így bajos lesz 0 élettel. Miért kötsz bele mindenkibe? Akkor most nagyon ügyesen kell verekedni. Üss meg. Hoppá. Jól elvárjuk ezt a nagy darab ballonkabátos ürgét. 0 életem van, úgyhogy... és meg is ölt. Mindegy, hát akkor újra kezdem. Addig a felvételt leállítom. Na, itt vagyok újra, utána néztem az interneten, és ez egy bug, hogy így lemegy az élet, ezért letöltöttem egy bugfixet, és mint láthatjátok, most már teljesen rendben van. Úgyhogy így már meg tudjuk verni ezt a nagy darab embert. Hát jó. Annyit kell tudni, hogy a space-el lehet védekezni, bal klikkel kicsi ütés, jobb klikkel nagy ütés. Ha 3-szor egymás után, akkor meg combo. Nem túl bonyolult, ezt mondjuk még egy első verekedés, majd a nem tudom, hogy 7. tám vagy 8. fejezet környékén lesznek majd komolyabb verekedések, komolyabb ellenfelek, ez még egy kis gyengusz. Hát ez most, igen, nem is védekezik, és ez egy ilyen záró kombóval jól felberúgjuk, és fröcsög a vér, leesett a kalapja is, és hát mondjuk én már nem kelnék föl, de hát ő tudja. Jó, ezt is elnyomjuk, meg hálálja, mert ugye ez a kis csaj, akit megvédtük, ez a hugunk. Elméletileg a tabban lehet térképet nézni. Hát a város neve Empire Bay, de tulajdonképpen New York. Central Park, itt felhőkarcolók, kikötő, itt ez a Brooklyn Bridge nevű híd, azt hiszem, hogy ez az. Ja, és tulajdonképpen ennyi. Viszonylag nagy map. Ugye ez a játék is egy ilyen szabad kóborlás van benne, de nekem benne van az a Freeride Mod nevű csoda, amivel tulajdonképpen végtelen pénz, végtelen élet, és akkor így lehet élvezni a játékot, ha esetleg nincs kedvünk küldetésezni, mert itt tulajdonképpen a küldetések között nincsen olyan nagyon ilyen, azt mutatja, hogy föl tudunk mászni, és akkor oda kell menni ez a Joe nevű fickóhoz. Ide még hányszor fogok följönni? Itt a vicces takarítónéni, aki egyébként, akitől megkérdezzük, hogy hol lakik, ha lehetne, lenne rajta hang, de egyébként tudom, hol lakik, már körülbelül 220-szor följöttem már ide, hanem többször. Igen, a néni az mindig takarít, ez általában itt van ez a néni a házba, igen, ő Joe. Jól van. Megmutatta a néninek. Jól van. Ezt is elnyomom, mert tulajdonképpen senkit nem érdekel. Most akkor el kell menni vele valahova. De hát... Ja, most már nem kell kaja. Most már nincs bug. Jó, zárd be az ajtót. Én lemegyek, úgyis oda fog mellém teleportálni, ha kimegyek a házból, úgyhogy tulajdonképpen tök fölösleges megvárni az éneket, mert hogyha ki vagy bemegyünk egy épületből, akkor itt lesz így mellettünk. Sőt, még előrébb. Hát nagyon gyorsan tud futni, pedig nem sovány gyerek. Most is előre. Milyen szép autód van, igen, ezt már most vitatkoznak, hogy vezetheti-e, és aztán végül odaengedi. És először, amikor játszottam a játékkal, nem tudtam, hogy van benne ez a speed limiter nevű dolog, ami a megengedett sebességnél nem enged többel menni. Elég hasznos, mert egyébként könnyű nagyon hamar rapityomra törni az autót, ugye F-fel lehet beszállni, és ezt az L betű megnyomásával bekapcsolhatjuk, és akkor láthatjuk, hogy ugye ott a
az a fordulatszámmérő az a pici, és a sebesség, hát ez maradt ki szerintem a GTA 4-ből is, meg az összes GTA-ból, az nagyon hasznos lenne, ha lenne benne alapból sebességmérő, és így nem enged 40-nél többel menni, természetesen ez mérföld per óra, az a 40, úgyhogy akkor menjünk. A videó nem tudom hány perces lesz, de szerintem ha 15 percnél tovább tart megcsinálni egy küldetést, akkor 15 perces részekre fogom szerintem szétvágni. Mert hát ez mit csinál? Én is nézek videókat, és tapasztalataim szerint általában mindenki ilyen 15 perces videókat tesz föl, 10-15 perc, úgyhogy én is ezt fogom csinálni. Mert ha mindenki úgy csinálja, akkor én miért ne csinálnám úgy? Na. Dudálnék, ha lenne hang. Félreugráltak előlem. És ide jöttünk most ehhez az emberhez. Most az ilyeneket elnyomom, mert nincsen nekem erre időm. Ja, másik irány. Az ajtót becsukni ki fogja. Ez elméletileg nem kéne, hogy átmenjek. Az ilyen GTA San Andreas feelingem van. Ott lehetett így átszaladni az ajtón. Egyébként nem lehet. De szerintem most ezt nem tudom, hogy miért van. Hát bugos a játék, le kell szedni hozzá ezt a bugfixet. Mert hát még ezt se javítottak, mint láthatjátok ezt az ajtón átmenő bugot, és hát egyébként én ezt az elején meghalós diteszt én még nem láttam, ezt most tapasztalom először, és most feljöttünk ez az öreg csávóhoz, az ilyen mindenes, most még csak ilyen lockpicket lehet tőle venni, ugye ilyen rablókulcsot, most elvittünk valami papírt, igen, és elvehetünk ilyen lockpicket, de majd később lehet tőle venni pisztolyt, molotov koktélt, mindent, csak még nem, majd később. Mert itt ez a pultja tele lesz, abban a doboz tele lesz gránátokkal, meg mindenféle földi jó, valamit lehet, csak én ott egy zár, amin azt nem lehet elnyomni. Ami majd ki kell próbálni, nagyon egyszerű a használata, azt most elmagyarázni nem fogom, de az S-sel és a W-vel kell azt a vackót mozgatni, és amikor zöld, akkor kell megnyomni az E-t, marha egyszerű. Szóval szerintem nagyon sok magyarázat nem kell hozzá, és így lehet egyébként feltörni majd autókat. Amit most mindjárt ki is kell próbálni, mert azt a fehér autót, ami ott állt a miénk mellett, azt most jól ellopjuk. Csak azt nem tudom, hogy... Aha. Ez mi? Hát mindegy. Most megmutatom nektek, hogy... Igen, most ahogy lehet, ugye be lehet törni az ablakot, vagy így ki lehet nyitni, nem mindenhol 3 ilyen vackot kell kinyitni, mondjuk egy ilyen páncélozott teherautónál van, vagy 5-6, de igen, most köröznek a rendőrök, mert egy rendőr ott észrevette, hogy én töröm fel ezt az autót, és ez nem feltétlenül tetszett neki, úgyhogy most futás. Igen. Futás, hát inkább gyorsan hajtás, és ott van az a Wanted feliratú rendszám, amit rendkívül rosszul ejtettem ki, mert az Wanted, de mindegy. Autó tuningoló műhelyeknél le lehet cserélni, és akkor, hogyha mondjuk van egy szép autónk, ami ritka, azt meg tudjuk őrizni, úgyhogy ne legyen körözés alatt. Sova is kell ezzel